Di Maria. Enyelma érkezett. És ott a gól! Pastore találatával sikerül megszerezni a vezetést az egyébként sokkal többet támadó Paris Saint-Germainnek. Enyelma mutatja, hogy zavarták őt a kilátásban. Ha ez valóban így volt, akkor elképzelhető, hogy igaza van. Mert az előtte álló ember valószínűleg lesen tartózkodott, de mindjárt látjuk a visszajátszásból, hogy így volt-e. Nem ért hozzá a labdához, és a kilátásban sem zavarta Kurzawa. Na itt látjuk, hogy volt-e labdája őt. Antonetti. Sidibé, gól! Egyenlít a Lille. Sirigu meg sem tudott mozdulni. És valóban egy kontra vagy egy pontrugás, ezekben bízhatott a Lille. Egy pontrugás után megvan az egyenlítő találat. Jár érte a puszi is. Az más kérdés, hogy ezért nem kellett volna szabadrugást adni a Rudi Büké játékvezetőnek. De van hosszabbításra áll a meccs, de meddig? Ellövi Di Maria, és bemegy! Hatalmas hiba. Második gólja, emellett van 2 gólpassza is. Egy előrevágott labda, megcsúsztatja Amadou. És ezt csak be kell fejeznie Di Mariának. Ez számára nem okoz problémát. És nem Amadou, hanem megint az a Soumaoro volt, aki hozzáért a labdához fejjel, aki egész mérkőzésen nagyon bizonytalannak tűnt. Enyelmán megpattan még a labda, de nem úgy,